a zöld környezetvédelem, mint egy politikai ügy, akkor számíthat erősebb társadalmi támogatottságra, hogyha valamilyen más üggyel együtt jelenik meg. Zöld egyenlőség. Bolyongás a gazdaság és a fenntarthatóság összefüggései között, az ökológiai közgazdaságtan gondolatai mentén. Beszélgetés mindazokkal és mindazoknak, akik mernek kérdőjeleket tenni a megkérdőjelezhetetlen mellé is. Üdvözlöm a hallgatókat, Bíró Nagy András vagyok, az Új Egyenlőség podcastjának szerkesztője, és a mai adásban zöld politikával fogunk foglalkozni. Azzal fogunk foglalkozni, hogy minek tudható be az, hogy 15 évvel az LMP áttörése után gyakorlatilag nem beszélhetünk erős zöld politikai jelenlétről magyar politikában, illetve hát azt próbáljuk majd megbeszélni, hogy a zöld politikának milyen lehetőségei vannak a következő éveket tekintve a magyar belpolitikában. Akivel ezt meg fogjuk beszélni, Mikec Dániel, a HUNREN Társadalomtudományi Kutatóközpont Politikatudományi Intézetének fő munkatársával, aki egyébként zöld mozgalmakkal elég sokat foglalkozott a múltban is, és a jelenben is. Szervusz, Dani, köszönöm szépen, hogy rendelkezésünkre állsz. Köszönöm szépen a meghívást a beszélgetésre. Hát kezdjük akkor talán azzal, hogy valóban van ez az apropó, hogy nagyjából 15 éve úgy tűnt, hogy valami változhat a magyar politikában a tekintetben, hogy egy új párt feltűnt. Azóta sok minden történt, ez a párt szakadt is, ezeknek a utódpártoknak voltak jobb és kevésbé jobb pillanatai az elmúlt 15 évben, de most mégis ott állunk, hogy igazából Fideszre és Tiszára lehet osztani a magyar politikának a java részét, és emellett alig jut tér kisebb erőknek, zöld pártokra ez teljesen igaz. Hogyha össze kéne foglalni, hogy, hogy miért nem sikeresek a zöld pártok, vagy az elmúlt 15 évben miért nem voltak sikeresek a zöld politikai mozgalmak, akkor te miket mondanál fő okokként? Ö, Hát azért persze annyiban talán lehet az, hogy nem sikeresek a zöld pártok, vagy akár Magyarországon a zöld pártok annyival árnyalni, hogy jelenleg is két zöld frakció van a Magyarország gyűlésben. De valóban, ha mostani helyzetet nézzük, egy ilyen pillanatfelvételt, azért ennek a két zöld frakciónak, ennek a két zöld pártnak a párbeszédről van szó, és az LMP-ről. A választói támogatottsága az nem akkora, hogy akár együtt is megugranák az 5%-os küszöböt. Vannak olyan jellegzetességei a zöld politikának Magyarországon, ami azt gondolom, hogy a rendszerváltás időszakában azt megelőzően alakultak ki, és azóta is folyamatosan látható az, hogy ezek a jellegzetességek, ezek megerősödnek, illetve igazolódni látszanak. Az egyik ilyen, amit már a rendszerváltás során megfigyeltek a kutatók, az az, hogy a zöld környezetvédelem, mint egy politikai ügy, akkor számíthat erősebb társadalmi támogatottságra, hogyha valamilyen más üggyel együtt jelenik meg. Ez a rendszerváltás során az antikommunizmus volt, tehát a Bős nagymarosi vízlépcső, mint egy nagyon fontos zöld ügy, és az ehhez kapcsolódóan a Duna mozgalom az nem pusztán a környezetvédelemről szólt, hanem magában hordozta a kritikáját a, az antidemokratikus döntéshozatalnak, maga Duna is, mint egy nemzeti szimbólumként jelenhetett meg, és nagyon különböző pártállású emberek beleláthattak sok mindent a Duna mozgalomba, és ha azt vesszük szemügyre, vagy azt vesszük tekintetbe, hogy akkor hogy is jelent meg az LMP 2010-ben, ugye hát már korábban 2009-ben volt egy EP választás, ahol azért még nem értek el olyan eredményt, mint egy évvel később. Ha jól emlékszem, 2, valamány százalékot, vagy nem tudom, Andista, hogy emlékszel? Úgy emlékszem, hogy 2, azt hiszem talán 6% volt, de mindenképpen jobb volt, mint az SZDSZ eredménye. És ez számított egyfajta olyan lélektani pontnak, amiből kezdve már lehetett látni 2009 őszén, hogy ebből egy parlamenti bejutás lesz jó eséllyel.
Igen, és azért, hogyha már az SZDSZ felmerült, akkor voltak olyan hírek, hogy akkor az LMP az új SZDSZ, de miközben az ember akkor követte a politikát, látta azt, hogy az akkori liberálisok azért nem nézték jó szemmel az LMP megerősödését, nem véletlenül, hiszen azért a olyan szavazókat is elvehetett az LMP, vagy mozgósíthatott, akik egyébként sok tekintetben akár korábbi SZDSZ szavazók voltak, vagy az értékválasztásuk tekintetében inkább liberálisabb szavazók lennének. Ebben az ugye persze azért érdekes a magyar kontextusban, mert hogy legalábbis Németországban azért már korábban is jellemző volt az, hogy ez az alternatív polgárság, vagy ez az alternatív középosztály az, amelyik a német zöld pártnak a szavazóit adják, de hogy akkor még inkább kinyúlt a középosztály felé a német zöld párt, és ez sok tekintetben ez Magyarországon is igaz volt, és egyébként a későbbi skizmát, tehát a párbeszéd, illetve az LMP, vagy hát a párbeszéd leválasztását az előrevetítette, hogy azért az LMP olyan szempontból, és hát maga a magyar zöld mozgalom olyan tekintetben egyébként egy gyűjtő mozgalom, hogy nem csak úgymond ilyen liberális zöldek, ugye ezek a színes zöldek, hanem mély zöldek is voltak benne, kicsit a konzervatívabb zöldek is, és ez egy, ez egy olyan hagyománya, ez is egy olyan hagyománya a magyar környezetvédő mozgalomnak, amelyik visszavezethető oda, hogy azért a zöld, a zöldek környezetvédők, ők a Kádár rendszer ellen, tehát egy ilyen sok tekintetben konzervatív alapállású egyének, aktivisták voltak. Most látjuk egyébként azt, hogy 15 év, vagy mi ez, 14 év, 14 és fél év óta még mindig átalakulóban van a pártrendszer, tehát ami elkezdődött, hogy a 10 előtti pártoknak a sorvadása, az újaknak valahogy erősödése, és aztán most úgy tűnik, hogy a 10-es újak és a 10-es régiek együtt jelentéktelennek el a Tisza mellett. Talán valahogy azt lehetett volna várni, hogy az LMP, mint egy új párt fog inkább megerősödni, és hozza magával a baloldali szavazókat is, mellettük esetleg még a Jobbik erősödik meg, és korábban véget ér az a folyamat, amit most látunk, hogy a 2010 előtti, tehát akár az MSZP, vagy hát egyébként már a 10 után alakult, de hát az MSZP-ből kinövő DK veszít el szavazókat. Nem így történt, és azt gondolom, hogy ennek az egyik oka már az, hogy önmagában a környezetvédelem az nem alakítja elsődlegesen a választói preferenciákat, hanem valamilyen más konfliktushoz kapcsolódhat. A másik pedig az, hogy olyan új konfliktusok jelentek meg, amelyek egyébként magának mondjuk egy ilyen zöld pártiságnak a magvát alkotható középosztályt inkább így a mozgalmi liberalizmus felé tolta. Tehát, hogy ez az időszak, a 2010-es évek, és egyébként azóta is olyan ügyek jelennek meg, elsősorban tehát itt ez a konfliktus horizonton, amelyek inkább liberális ügyek, mint zöld ügyek lennének. Az oktatás, a média, a jogállam, Demokrácia. a demokráciának a védelme, és kevésbé zöld konfliktusok. Persze ebben az időszakban, 2010-es években is vannak zöld ügyek, Kishantos, az olyan városi beruházások, mint a római part ügye, vagy a Városliget, de ezek már nem alkotnak, vagy nem hoznak létre egy olyan fajta zöld identitást, vagy egy ilyen aktivista identitást feltétlenül, mint amilyen a 2010 előtti időszakban, például, hogy a Zengő ügy volt ott a NATO lokátornak az építése, ilyen a római part, vagy mondjuk most legutóbb a akkugyáraknak az ügye, hanem azért ez eléri a nagy politikát. És arra bár talán kevesen emlékeznek, de a 19-es önkormányzati választások után a kormány hirdetett egy ilyen klímapolitikai akciótervet, talán nem pontosan így nevezte, de szerintem a klímapolitika benne volt, és egyre inkább beszéltek arról, hogy ez milyen fontos, és Magyarországon ez még talán egy érdekes szempont, hogy nincs olyan jobboldali párt, tehát például a Mi Hazánknak volt egy külön zöld tagozata, azt hiszem most is van, de talán már nem annyira aktív, de a Jobbik számára is fontos volt még régebben is a környezetvédelem.
és a Fidesznél sem mondják azt, hogy ez az egész az humbug, tehát ennyiben nem olyan, mint akár az amerikai jobboldal, hanem a kormány azt mondja, hogy környezetvédelem az fontos, csak a zöld ideológia nem kell. Ennyiben pedig azért és ezeket azért is mondják, mert a választók szintjén is az látható, hogy a környezetvédő attitűdök, vagy ez a fajta érzékenység, ez nem feltétlenül attól függ, hogy valaki bal vagy jobboldali, hanem az, hogy mennyire jómódú, vagy inkább az osztályhoz való tartozás mentén válik el az, hogy ki számára mennyire fontos a környezetvédelem, mennyire érzékeny ezekre a problémákra, és nem pedig a politikai világnézeti kötődés mentén. Egy fontos szempontot már behoztál, ez pedig néhány helyi kérdésnek az említése volt zöld politikában. Az lenne a kérdésem, hogy összességében nem az rajzolódik ki, hogy helyi szinten nagyobb sikereket lehet elérni zöld ügyekre való koncentrálással, akár önkormányzati választásokon, akár egy-egy szennyező beruházásnak az ellenzésével, mint amit eddig országosan ezekkel a témákkal hozni lehetett. Tehát azért sok ilyet mondtál most, legalább egy 3-4 példa elhangzott, római parttól kezdve, hát Kishantos, az nem pont egy sikertörténet ebből a szempontból, de egy nagyon hangsúlyos kiállás volt valóban. Akkugyárakat is lehetne mondani, tehát nem azt érzed, vagy nem az következik abból, amit mondasz, hogy egyelőre, minthogyha pont az a dolog történne, hogy a környezetvédelem akkor fontos igazán az embereknek, hogyha ez a saját közvetlen életkörnyezetüknek a rombolását jelenti? Dehogy nem, ez jól látható, és a rendszerváltás előtti zöld mozgalmiság esetében is ezek. Tehát tulajdonképpen egyébként a Bős Nagymörösi ügy is egy helyi beruházás volt. És aztán persze az túlnyúlt azon, hogy csak a nagyon helyi kötődéssel rendelkezők tiltakoztak volna. De hát ez azért kapcsolódik össze, mert akkor az ember, tehát sokkal átélhetőbb, érzékelhetőbb az ember számára az, hogyha környezetében történik valami ilyesmi, sokkal inkább érzi azt, hogy akkor őt valamilyen fajta sérelem érinti, mert akár az is, tehát a mindennapi rutinját, ez feldöntheti akár az ingatlanának az értékét, vagy az, hogy akkor a saját élet vagy családja egészségét, akkor hogyan érintheti egy ilyen fajta környezetszennyezés, illetve egy várhatóan környezetszennyezéssel járó beruházás. És itt jelenik az meg, hogy a zöld mozgalmiság ebben a tekintetben gyakran összekapcsolódik az ilyen helyi ö, önszerveződésekkel, illetve, ahogy ezt mondják a szakirodalomban, de azt hiszem ez már a közhely forog, ez a NIMBY kifejezés, a Not in my backyard, ne az én hátsó kertemben tüntetésekkel, amelyiknek az a lényege, hogy akkor ne így történjen valami, azt, hogy hol történik, az engem nem érdekel, de ne így jöjjön létre akár mondjuk egy akugyár. Az már érdekes, hogy például az akugyárak tekintetében az egyes tiltakozó csoportok egyeztettek, erről lehetett olvasni, még hát így a 22-es választás és a 24-es választások közötti időszakban futott ez fel. Volt még egy ilyen tiltakozási órám, az még a 22-es választás előtt, ahol mint látszódott volna, hogy valamilyen fajta egyeztetés van az ilyen különböző, úgymond ilyen vizes beruházások, a Fertő-tó, a Velencei tó, a Balatonnál voltak ilyen különböző beruházások, amelyek kapcsán megszólaltak, amelyekkel szemben felszólaltak helyi civil szervezetek, kezdeményezők. Itt a kérdés az egész zöld politika szempontjából, hogy vajon ezek a helyi elégedetlenségek egyrészt összekapcsolódnak, létrejön valamilyen fajta koordináció, azzal azt el tud érni egy szélesebb közösséget. A másik pedig az, hogy valamilyen fajta egy ilyen általánosabb környezettudatosságot ki tud alakítani egy ilyen fajta tulajdonképpen egy ilyen spontán kialakult aktivizmus, van vagy egy ilyen fajta helyi ellenállás, abból kialakul esetleg valamilyen fajta érzékenység, ami egyébként jelenthetné azt is, hogy valamilyen hálózatát adja egy zöld pártnak. Azért az nem véletlen, hogy például Baranyában az LMP az erős volt,
már a rendszerváltás előtt ott a urán lerakatok ellen voltak tüntetések, aztán maga ez az Engő ügy, az is ott a meccsekben található, és ez mutatja azt, hogy ha vannak ilyenfajta kezdeményezések, akkor azt a bázisát adhatják egyébként környezetvédő zöld pártoknak is. De azt gondolom, hogy azért az nem teljesen egyértelmű, hogy egy ilyen helyi ellenállás majd kialakít egyfajta nyitottságot a zöld pártiság felé, mert nagyon gyakran a környezetvédelem az együtt jár valamilyen fajta a politikus attitűddel, kicsit egy ilyen kivonulással a politikából, és egyébként ez egy kihívás a zöld pártok számára, hiszen sokak számára azért fontos a környezetvédelem, mert hogy ez olyasmit van valami távol áll egyébként az ilyen zűrös, vagy ilyen nagyon konfliktusos politikától. Hogy engem nem érdekel, hogy ki az, aki bal meg jobboldali, de azért legyen szép a környezetünk, vagy vigyázzunk a környezeti értékeinkre. És hogyha ilyenfajta attitűdök alakulnak ki, vagy ilyen apolitikus alapállással jár együtt a környezetvédelem, akkor hát érthetően nehéz már ilyen pártos hálózatot szervezni. Úgy ráadásul, hogy egyébként a pártokban való aktivitás alacsony Magyarországon, és aki nyitott lenne valamilyen pártban való aktivitásra, az lehet, hogy egyébként is talál magának egy olyan akár kormányoldali vagy ellenzéki pártot, amelyikben aktív lehet. És ennyiben egyébként ez is a rendszerváltásnak volt egy ilyen jelensége, hogy a zöld aktivisták azok elmentek a megalakuló pártokba. Egyébként volt egy olyan időszak, amikor az MDF volt az egyik legzöldebb párt, hogy csak azt néztük, hogy hány párt milyen környezetvédő tüntetésekben vesz részt. És hát ezért valahogy a politikai professzionalizálódásnak az is egy része, hogy akkor nem feltétlenül egy ilyen zöld profilú pártban kezd el valaki politizálni, aki egyébként akár aggódik a környezet miatt, de nyitottabb a sokkal politikaibb részvétel irányába. Most nagyon fontos dologhoz értünk el, mert nyilván most meg szeretném mindenképpen kérdezni, hogy akkor innen hova van tovább a zöld politikának, tehát hogy mit látsz te valószínűbbnek, azt, amit utoljára kezdtél el mondani, tehát azt, hogy akik zöld politikát fontosnak tartják, azok könnyen lehet, hogy nem valamilyen zöld pártban vagy zöld mozgalomban kezdenek el mozgolódni, hanem mondjuk a Tisza pártban, és akkor megpróbálják a Tisza pártot zöldíteni, tehát szerinted mondjuk ennek mennyi az esélye, hogy ez inkább ilyen keretek között valósulhat meg, vagy mennyire látod annak lehetőségét, hogy esetleg Magyarországon új zöld párt jöjjön létre, esetleg adsz-e annak esélyt, hogy a most éppen rosszabbul szereplő, de már az elmúlt 10-15 évben létező zöld pártok erősödjenek vissza? Tehát hogy látod, hogy merre van előre? Milyen szcenáriók lehetségesek leginkább? Az, ami most látszik, Kerényi Szabina kollégánknak, aki a Szociológiai Intézet kutatója, neki Buzogány Áronnal volt egy tanulmánya. A Buzogány Áron talán az egyik legtermékenyebb magyar kutató, aki egyébként nem Magyarországon aktív, és ő foglalkozik zöld mozgalmakkal, és ők például azt mutatják be a tanulmányokban, hogy ahogy szűkül a civil társadalom, a civil szervezeteknek a lehetőségei, úgy vonulnak ki a politikából a civil szervezetek, és ugye maga a környezetvédelem, a zöld gondolkodás az erősen kompatibilis alternatív fogyasztási minták létrehozásával. Tehát, hogy nem feltétlenül érezheti azt egy aktivista, hogy neki valamilyen zöld pártban kell aktívnak lennie, azért, hogy változást érjen el. Azt is gondolhatja, hogy olyan tevékenységeket valósít meg, amivel erősíti például a környezetvédő érzékenységet, vagy olyan fogyasztási mintákat mutat be másoknak, amelyek kevésbé terhelik meg a bolygót. Tehát létezik olyan fajta cselekvési irány, ami nem feltétlenül politika felé mutat. És akár itt egy civil szerveződés sem feltétlenül a politikai döntéshozatalra akar hatással lenni, hanem akár a fogyasztói mintákra, vagy úgy együttműködhetnek akár cégekkel is. Azt gondolom, hogy egyébként, hogy a
mostani zöld pártoknak a brandje az annyira megterhelt már, hogy abból egy visszaerősödés azért nehezen képzelhető el, és ez nem a zöld ellenzéki pártoknak a sajátja, hanem más ellenzéki pártok esetében is ez megfigyelhető, és valahogy nem érzem azt, hogy ez a mostani pillanat az arról szólna, hogy akkor a harmadik utas erőknek adna lehetőséget, hanem inkább a blokkosodás felé ö, mutat az, amit jelenleg láthatunk. Ugyanakkor az ilyen maguk a helyi zöld együttműködések, vagy maga a környezetvédelem, a helyi környezetvédelem, azt gondolom, hogy azért az fontos lehet a Tisza párt számára, és azért is, mert ezekre a közösségekre lehet építeni. Ezek általában népszerű törekvések. Ugye ezt angolul úgy fogalmazzák, hogy valence issue, nem is tudom, milyennek a magyar fordítása, tehát egy ilyen, talán magyar úgy lehet így jól, hogy egy ilyen konszenzusos ügy a környezetvédelem, ahogy mondtam már, a Fidesz ö, sem környezetvédelem ellenes, inkább azt mondja, hogy a zöld ideológia ellenes, és hát maga azért a Tisza, mint ugye a folyó, és hoz magában hordoz egy olyan jelentést, ami szerintem megkönnyíti a helyi környezetvédők irányából az azonosulást magával, azzal a párttal. Úgyhogy azt gondolom, hogy a jövőben inkább talán arra lehet majd látni példát, hogy a környezetvédő törekvések a politikai szénen kívül jelennek meg, és ezzel párhuzamosan, ha megjelennek és próbálnak azért hatással lenni a politikai döntéshozókra, hiszen azért egy új pártnak a megjelenése, kiépülése az valahogy adhat erre lehetőséget, és ráadásul azért a Tisza párt számára is fontos lehet az, hogy a keretein belül tudja ezeket a törekvéseket. Ott talán lehet valamilyen fajta közeledés, amivel ha önálló párt nem is, de maguk a környezetvédő ügyek azok benn maradhatnak a magyar politikában. Ezek azonban azt gondolom, hogy nem olyan környezetvédő ügyek lesznek, amelyek valahogy sokkal inkább a nyugati, vagy az észak-amerikai ilyen globális környezetvédő mozgalmiságnak a sajátjai, hanem inkább a lokális, a helyi közösségeket foglalkoztató témák lehetnek. Tehát elsősorban nem a klímaváltozás, hanem például az akugyárak ügye, vagy a helyi környezetszennyezési ügyek, a helyi természetnek a védelme jelenhet meg a következőkben, és kevésbé a globálisabb környezetvédelmi problémák, kihívások. Ez nagyon fontos, tehát hogy milyen témák lehetnek azok, amelyeken keresztül tehát a zöld politika fennmaradhat, de ezeken kívül még, amik most elhangzottak, mennyire gondolod azt, hogy esetleg olyan területek is előtérbe kerülnek, mint a fenntartható mezőgazdaság, mondjuk ilyen asszályos időszakok, pont a klímaváltozásnak esetleg egy olyan aspektusain keresztül megfogva, amelyek viszont az emberek napi életében lecsapódnak. Ilyenek ugye az időjárásbeli szélsőségek. Ilyenek az, hogy egyszer asszály van, 2 héttel később meg az elmúlt 10 év legnagyobb árvize van Magyarországon. Tehát mennyire gondolod azt esetleg, hogy ilyen témákon keresztül, vagy esetleg a magas rezsijárakon keresztül pedig mondjuk az energiahatékonyság kérdése, vagy a megújuló energiára való áttérés, hogy mennyire látod azt, hogy esetleg néhány konkrét helyi tapasztalat alapján, vagy konkrétan az emberek személyes életébe vett tapasztalatok alapján ilyen nagyobb ügyek is, nagyobb témák is fennmaradhatnak a napirenden. Vagy tényleg azt gondolod, hogy ez arról fog szólni, hogy a mikepércsi anyák tiltakoznak Debrecen mellett az akkumulátorgyár miatt, és emiatt, hogyha a Tisza párt éppen Debrecenben jár, akkor a mikepércsi anyák is fel fognak lépni a tüntetésen, és ez az a szint, ahol a zöld politika a következő időszakban a leginkább labdába rúghat. És hát erre volt példa, ugye Ez egy azért konkrét mondtam, hogy példa volt, gondolom, mert igen. hogy ez egy konkrét példa. Igen, ezt azért, szóval én egy kicsit szkeptikus vagyok azzal kapcsolatban, hát most tulajdonképpen az utóbbi 2 évben talán, vagy utóbbi 3 évben, hogy azért a klímaváltozás az nem egy absztrakt jelenség, hanem valóban érzékeljük, és ennek következménye van, és az asszály, és egyébként a víz. Most az árvizeknél is szó volt arról, hogy hogyan kellene felelősebben gazdálkodni a vizekkel, de én azt gondolom, hogy míg ezek
ezek olyan ügyek, amelyek megjelennek a nyilvánosságban, és azért számottevő embert érintenek, tehát mindannyiunkat érintenek ebben az országban, ezek mégsem fókuszálódnak egy olyan szinten, hogy ez önmagában hordozói lehetnének valamilyen fajta elégedetlenségnek, tehát maguk az ügyek, de sokkal inkább az ilyen helyi környezetszennyező, helyi beruházások kapcsán jelennek meg mozgolódások, és ezek egyébként meg lehetnek, mint valamilyen, egyébként ha csinálnánk egy közvénykutatást, és ezt feltennénk ezt a kérdést, hogy mennyire fontos az asszály, akkor nagyon sokan azt mondanák, hogy 87% azt mondaná, hogy ez egy fontos ügy. De hogy ez mennyiben formálja akkor, mennyire van hatással a választói viselkedésre, én azt gondolom, hogy ez már kevésbé lenne így. Tehát amíg ennek nem jelenik meg egy olyan intézményhálózata, tehát nem tudom, olyan gazdag közösségek, vagy olyan csoportok, amelyeket azért valahogy fenntartanák a nyilvánosságban, addig ez megmarad így a nyári hírekben, ahogy aztán majd elkezdődik, a kicsit hűvösebb lesz az idő, akkor már az emberek el is felejtik, hogy mennyire meleg volt az előző nyár. Az is, hogy a 2019-ben klímatüntetések voltak Magyarországon, az is azért indulhatott el, mert ott voltak a Greta Thunberg tüntetések Európában, ahogy valahogy egy ilyen mintát adtak. Amivel összességében semmi probléma nincs, ezt csak azért hoztam ide, hogy lássuk azt, hogy mennyire tud egy-egy ügy aztán valamilyen fajta mozgósítást indukálni, és ahogy a helyi problémák, a helyi beruházások erre alkalmasak voltak eddig, azért én nem látom azt, hogy önmagában akár az asszály, akár a klímaváltozás, ez képes lenne erre. És itt is van különbség, mert attól, mert még valamiből nem lesz tiltakozás, az nem jelenti azt, hogy ne lenne fontos a választók számára, vagy nem rezonálna jól a, a választók irányába, vagy ne érezni azt egy alternatív politikai elit, hogy abban a kérdésben valamilyen fajta változásra van szükség, vagy éppen egy adott szegmensnek, egy ágazatban lévő szervezetek, egyének, vállalkozások számára ez ne lenne fontos. Hogyha az a kérdés, hogy a zöld mozgalmak, kezdeményezések esetében melyek lehetnek a fontos ügyek, akkor azt gondolom, hogy továbbra is a helyi ügyek fognak dominálni, és az, hogy mennyiben mik jelenhetnek meg már a nagypolitikában, annyiban szerintem igazad van, hogy valóban azért magáról, a klímáról ilyen szempontból több szó esett, és hogyha van erre, nem tudom, belátás, vagy van erre valamilyen közpolitikai preferencia a Tiszán belül, akkor ez témája lehet a következő választási kampánynak, vagy legalábbis a következő nyári időszaknak. Ez egy tökéletes végszó volt, ez jól jelzi, hogy témában lesz a jövőben is olyan tartalom, amit érdemes figyelemmel követni majd. Dani, nagyon szépen köszönöm, hogy velünk voltál az elmúlt fél órában, és hogy megosztottad gondolataidat a zöld politika múltjáról és jövőjéről. Köszi szépen még egyszer. Én köszönöm, hogy itt lehettem. Hallgatóknak pedig szeretném megköszönni, hogy ezúttal is velünk tartottak, ahogy mondani szoktam, a következő hetekben és hónapokban is, illetve a 2025-ös évben is hasonlóan érdekes témákkal fogjuk folytatni a viszonthallásra. Ez volt az Új Egyenlőség zöld podcastjának mai adása. Jövő héten újra találkozunk.